Halló, sziasztok! Elnézést kérek mindenkitől, hogy így fekve készítem a videót, egy kicsit meg vagyok fázva, úgyhogy lehet, hogy a pislogás is ettől van. Minden esetre fura volt megnézni ezt a szerencsétlen súlytalan, vagy súlyos bálnát, vagy én nem is tudom mi ez a nyomorult. Már az egy gáz, amilyen pulóverbe odaül. És neki állja Dancsót betámadni, aki egyébként eléggé kezd unalmas is lenni Dancsó mostanában, meg sok hibája van. Azt se állítanám, hogy rendszeres követője vagyok, de hogy azért belerúgni Dancsóba a Méltányosság címén, mert ezt a férget, ezt a gusztustalan hányinger felrúgni való pojácát kifigurázza, hát ez mindennek az alja tényleg. Tényleg ezzel a Viszperton, vagy nem tudom milyen nevű nyomorultal is, meg ezzel a súlyos bál, már csak súlyos, már agyilag súlyos bálnával, nagyon szívesen találkozunk egy sikátorban, hogy jól felrúgni. Semmi más, kellemes karácsony mindenkinek. Jól felrúgni és megtaposni, egy kicsit érezze a törődést. Boldog új évet!